A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, üdv mindenkinek! Egy SUV, kisméretű SUV adás következik ezen a héten. Csabi már méri is nekünk a hőmérsékletet, de nekem már kezd a hátam egy kicsit melegedni. 36,5 fok, az már azért emelkedik a hőmérséklet. Igen, az már jó. Azért főleg, hogy 20-nál kezdtünk. Lassan testhőmérsékletű a pályán. Előbb azt mondta, hogy már lázas. Egy SsangYong Tivolival fogunk kezdeni. Csabi, amit igazándiból te tudsz bemutatni. Én annyit tudok róla, hogy ez a modell tartja életben a SsangYongot, vagy igazándiból ettől a modelltől vált sikeressé igazándiból a márka? Ez egy 1.5 turbo automataváltós összkerékhajtású modell. Gyakorlatilag nagyon kíváncsi vagyok, hogy hova lehet majd rakni. A tulaj a Vitarával szeretné összemérni, aminél nagyobb, hosszabb, nehezebb, de viszont picit erősebb is. Viszont picit erősebb. Úgyhogy ez egy érdekes összehasonlítás lesz ilyen szempontból. Nagyon kíváncsi vagyok. Egyébként azt mondja, hogy nagyon szereti az autót, és közben itt a szél az pakol elég rendesen a háttérben. És hogy ő Suzuki-ból ült át, és abszolút megelégedésére szolgál. János, te azért teszteled ezeket az autókat, amik itt szóba kerültek, szinte minden héten és mindegyikben ültél. Tivoliban ültél, és mi a véleményed róla? Nem, SsangYong az eddig kimaradt az életemből. Alapvetően régiektől megijedtem, olyan csúnyák voltak némik, de mostanában nem csak a Tivoli, az összes többi ilyen a új SsangYongról csak jót hallok. Tehát, hogy igazából nagyon már időszerű, hogy menjünk vele. És tényleg az, hogy a teljesítmény is tök jó, meg egyébként a mérete, meg a formája is most már ilyen nagyon-nagyon, hát hogy mondjam, szerethető, mondjuk így. Sőt, igazándiból még ár-érték arányban igen, is hát abban mindig is az volt. Erős. Igen, csak azért manapság olyan új autóárak kezdenek lenni, hogy... Hát ezt a SsangYong nem tart velük egyenlőre. Hála jó égnek. Itt meg még különösen erősebb, igen. Játsszuk le, hogy ki kezd vele. Egy kör melegítés, hogy a gumi kapjon egy kis hőt. A főnök úr mondta, hogy viszonylag újak a gumik, hogy törődést igényel. Én nagyon tudok bármit törődni. is jelentsen ez, úgyhogy törődjetek vele. Törődök. János egyet melegít, és aztán mehet az éles. Igen, tényleg azt kell mondanom, hogy nincs baj a formával. Nincs. Abszolút modern, napra kész. Nem megy megosztó, vagy hogy mondjam, de nem baj az. A SsangYong azért csinált megosztóbbakat. Ajaj. De ez viszont teljesen vállalható. Sőt. Ez a márka is milyen régóta van a magyar piacon, és tényleg, hogy csak most kezdett el úgy igazándiból nevet szerezni. Pont azt, amikor a gálbabás historikot forgattuk, ugye akkor volt az, hogy ők a Musszóból még építettek magyar gyári autót. Pedig hát az volt? 20 éve volt. Igen. És emlékszem, volt olyan ismerős, akinek az volt, és imádtam, mert hogy egy elnyűhetetlen valami volt. Bizony. Tehát az mindent is kibírt. Bizony. Aztán volt Rexton, ami úgy nézett ki, mint a 2 emeletes lenne, és a közepénél újra tervezték volna. De nekem volt olyan ismerősöm, aki azt is imádta. A380-as tervezője csinálta. Ugyanaz volt, igen. De vettek kölcsönötleteket a Multiplától is. Hát de ahhoz képest a Tivoli pedig egy mérföldkő, mert jól néz ki. Abszolút. És ha jól tudom, a márka neve Iker Sárkány. Az a SsangYong? Iker Sárkány. Igen. Ezt most sem megerősíteni, sem cáfolni. A sárkány biztos, de úgy tudom, hogy Iker Sárkány. Figyelj! Azt kell mondanom, hogy elmozdult. Hála a jó összkerékhajtás. Egyébként egy ilyen hankokkal, nyári hankokkal van szerelve. Aha. Ami egyáltalán nem rossz szám. Nem rossz, se nem extrém sportos, se nem extrém eko, egy ilyen pontosan erős, átlagos, de nem rossz kategóriás. Ugye a hankok is egyre erősebbek azért. Ajaj. Versenygumiban is nagyon sokat javul, de utcaiban is úgy tudom, hogy főleg a performance abroncsaik azok nagyon jók már. Kicsit a kanyaróban, mintha szenvedne. Azt mondta a tulaj, hogy ugye 120 kg nehezebb, mint a Suzuki Vitara. Cserébe 23 lóerővel több is. Így van, meg hosszabb a tengelytáv, 10 cm. Tehát, hogy
egy picit azért nagyobb autó, hiába hasonló méretosztály. Igen. Meg az tök érdekes egyébként a tulajtól, hogy ő S-Crossból ült át, és hogy nem, tehát hogy nem, hogy nem érzi, hanem azt gondolja, hogy minőségi változás is azt mondja, történt. hogy feljebb Igen, lépett effektív. igen. Tehát komfortban, minőségben mindenképpen. Igen. Érdekes. Azt mondta, zajszint minden olyan nagyfiús, vagy komolyabb, vagy hogy más. Nyilván hát a Suzuki azzal operál többek között, hogy az is tök jó minőség, hogy az könnyű autó pont azért, mert amit lehetnek, minimum súlyon tartanak. Persze. Itt meg azért gondolom, hogy a súlykülönbség az nem csak a méretből, hanem gondolom a hangvédelemből, meg persze, minden egyéből jobb adódik. anyagminőség. Igen. Na halljuk. Számomra semmi vészes nem volt benne. Abszolút. Első idő 55,142, összidő 1 perc 43,134-es. 55, hát azért a Suzuki, azt tudod, az 50, az 1.6-os ment 52-t, és egyébként 51-et tudott téli gumin is, ha jól emlékszem. De mindjárt megkeresem. Igen. Az így ránézésre 51.8. feszesebb Igen, volt a igen, Suzuki. igen. Itt meg vagyunk 55.142-nél. Mink van a környéken. EcoSport 1 liter, ami ilyen kicsit ilyen hasonló építésmódú. Azt mondja Seat Tarraco, az 6 tizeddel van előtte. Tucson mögötte van. Tucson mögötte van, XC90 van mögötte, Captur, Pretty Cruiser. Messze van a Suzuki-tól, sok-sok másodpercre, mert 55 142, de egyébként van mögötte Tucson, van mögötte XC90, Captur, ilyesmi, előtte ilyen EcoSport, Tarraco, amik hasonló méretek, RX300, ilyesmi. Milyen az élmény, mert nagy sztori nem volt, de teszi a dolgát. Igen, igazából a váltóval küzdöttem, hiába nyomogattam neki egy váltson, vissza igazán nem akart. Tehát, hogy egy csomó 2000-valahány százas fordulatról húzza kifele, és ugye így nem olyan erős. Aha. Úgyhogy az volt a leginkább zavaró, kicsit darabosabb is volt a köröm, valahogy most így nem éreztem rá ennek a kocsinak a iszonyat magas oldalfalú gumi, tehát hogy ezt sokkal finomabban kéne vezetni, mint ahogy én szoktam, úgyhogy lehet, hogy Csabi sokkal jobbat fog menni. De tényleg ez a furcsa, hogy egyszer-kétszer át tudtam venni, hogy visszaváltson, de valahol meg egyáltalán nem. Hiába kanyar közben még húzogattam, mindent csináltam, de nem. Pedig sportmódban voltam, kikapcsolt ESP-vel, minden. Egyébként az ESP is egy bizonyos fokig hiába van kikapcsolva, hagyja, és utána visszalép. Úgyhogy... Akkor egy nagyon biztos kormányforgatás kell, úgy látom. Igen. Vagy se. Igen, vagy még annyi se. De amúgy meg nagyon kis egybe van. Jól is néz ki. Jól is néz ki. Nem érzed benne a Vitarához képesti lóerő többletet? Mert azért nem kevéssel van több, mert ugye 63. Igen, viszont nehezebb sokkal szerintem. Rajtnál például most is tök jól így beleül, és tök jól elindul. Mondom, az a furcsa, hogy nyomod neki, és amíg nem veszed el a gázt, nagyon szépen váltogat, meg megy, de utána egy fennhagyja, és hiába nyomogatom, hogy válts vissza, gondolom úgy érték, hogy mégse. Aha. És néha visszaváltott, de alapvetően szereti a 3000-ről ő. Zsolti kilőtte Szerintem magát. a motorja is egy kellemesen erős, tehát hogy annyi, hogy tényleg érződik, hogy nehezebb, mint a Vitara, tehát azért megy rosszabbul, mert nehezebb. De hát nagyobb autó is, tehát azért ez igen, ez azt nem beszéltük is, hogy nagyobb, meg hát azért a 150 kilós többlet az nem kevés. Tehát, hát olyan mi, hogy 2 ember ülne benne pluszban. Meg ez egy digitális műszerfal, meg minden, tehát hogy... Ez a komolyabb autó is szerintem. Hát ugye Tula is ezt mondta, hogy teljesen mást képvisel és komolyabbat képvisel, mint a Suzuki volt.
teszi a kis dolgát. Azért remélem jobbat ment, mint én. Első kör 55,019, idő 1/10-del. Tehát akkor olyan túl sok nem volt benne. Hát van. 1/10 az egy helyet jelent, öcsi applauzát Tóta egy hátrébb. Úgyhogy Jó. innen is üzenem testvéremnek, hogy most már csak a 407. helyen áll. Hát az a kocsi az más. Képzeld el, hogy utána néztem, hogy ezzel még Dakaron is mentek. Tivolival? Aha, 18-ba. Oscar Fuentes, egy spanyol csapat, 405 ló, szekiváltó, minden. Hát azok a Tivolinak kinéző tárgyal. Ja, T1/3, és negyedikek lettek kategóriában, tehát meg is csinálták. Sikerült egy picit javítani, 1/10-et, 55,019, és ezzel pont mondtam is a kamerában, hogy ezzel öcsém applauzát tudtad még egy kicsit hátrébb tolni. Teljesen nyugodtan tette a dolgát alattad is. Hát a óriási különbség nincs az 1/10 az. Nem, ez inkább komfort, tehát a Vitara sokkal keményebb, sokkal pattogósabb, mindenhol sokkal inkább átugrálósabb, ez egy ilyen kellemes, ringatózós, nem az, hogy túlzottan sokat billeg, de azért ez nem egy sportos beállítottságú autó, de ezzel együtt nagyon kellemesen vezethető, meg igen, hogy próbáltam figyelni, hogy a gumikat ne terheljem túl, de nagyon könnyű, amikor utána menthetetlenül csak csúszik már az oldalfalán, vagy hát az orrán, könnyű eljutni arra a szintre egy ilyen magas gumival. Nem arra van kitalálva, hogy itt körbe-körbe kergessük. Ez volt a Tivoli, a szín nem változik és a méret se, csak a márka. Egy kis reklám és jövünk a CX-30-al. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. És akkor következzen a CX-30, amire most így az átállás közben rákérdeztem, hogy hány darab ilyennel mentünk, de állítólag nem mentünk még CX-30-al, igaz ez, János? Igen, mert ez egy viszonylag újabb szabadidő autója a Meg ez Mazdának. egy jubileumi. Igen, Már és ugye, megint. erre akartam utalni az MX-5-nél, hogy még lesznek ilyen. De igazából ez csak azért lényeges, meg azért hoztuk el, mert még Skyactiv X motoros Mazdával sem mentünk, ugye ez az új motorja szintén a Mazdának, ami egyszerre ugye robbanó motoros, úgyhogy ugye öngyulladás is, meg úgy, hogy rendes benzines, tehát hogy szikra által robban a... És ez egyébként a nézők számára, akik olyan buták, mint én, de csak az a réteg, aki olyan buta, mint én, tehát nem lebutáztam a nézőket, elmondanád, hogy hány lóerő és milyen motor, mert értem, hogy Skyactiv X, de... Jó, de ebbe ez a különlegesség. Most az, hogy 180 lovas, az nem különleges, az, hogy ugye ez elvileg még takarékosabb, mint egy sima Skyactiv G, ugye, mert az a benzinmotorjuk. Azok is már nagyon takarékosak, de ez még takarékosabb, úgyhogy közben erősebb, mert ugye a Csupa olyan info, ami nekünk itt fontos. 100... És ez már mild hibrid, nem? Szerintem ezek már mindegyik új Mazda, az Na. is. Hát de azért igazából majdnem minden új autónak annak kell lenni, különben nem megy át a környezetvédelmi Csodás. besoroláson. Tehát, hogy... De az pár lóerős elektromotor van, tehát semmire nem való. Ugye, Csabi, te mit vársz ettől a remek... Mit de röhögsz? tényleg ugye önálló Semmi, de elektromos közlekedés nem képes, nem persze. képes. Tehát Önálló elektromos közlekedés. Az ablakot fel tudja húzni vele. nem azt szokták mondani, a viccesebb egyébként motortervező mérnökök, hogy arra jó, hogy beindítsa a rendes motort benne. Ú, de kemény. Te mit vársz ettől a járműtől? A méretosztálya, ugye ez egy érdekes ilyen szempontból, mert CX-5-tel mentünk már, szerintem többel is. Igen, CX-3-mal is mentünk. CX-3-mal is mentünk, most ez a kettő között méretosztály, hiába 30-nak hívják, szerintem inkább az 5-höz áll közel. Igen. Úgyhogy hát a fene tudja. Ez lenne a CX-4. CX-4, igen, de 30. Sokáig gondolkoztak. Úgyhogy arra vagyok kíváncsi, hogy viselkedik, mert azt a kettőt úgy kb. Ismerjük. Elég meg csöndes, megvan egy sarokban. Játszátok le, mert Keveset fogyaszt, mint megtudtuk. Ne, azt megtudtuk, Nagyon igen. kis kultúrának Nagyon. tűnik. Figyeld, délután van, kezd délután lenni. Kezd jó lenni, megyek én inkább, hogy Menjél. pihenjen. 1920-ban is volt már Mazda? Hát ezek szerint. Csodás. Kéziváltós. Az viszont nagyon nagy pozitívum. Igen. Pedig nagyon jó Skyactiv automata váltója is van a Mazdának.
És szoktuk elmondani mindig a gumit, ezen Bridgestone Turanza Igen. abroncsok feszítenek. Szóljatok, ha kész vagyok. Gusztusosan sikerült. Te már rég kész vagy. Egyet melegíthetsz, ha akarsz. Jó. Majd kiderül, hogy melegít-e. Szerintem fog. Szóval ez egy köztes méret. Egyébként a Mazda mostani névadási metódusát nem nagyon értjük, ugye, ha belegondolsz, hogy MX-30-ba is ültünk, ami a Mazda elektromos autója. Igen, azt sem teljesen tudjuk, hogy az mitől MX, meg mitől 30. Tehát ezt a kettőt nem értem. A 30-at még talán értem, mert hasonló méretosztály, mint ez. Tehát ha ez a méretosztály lesz a jövőben a 30, azt értem, Igen. hogy miért MX. De abban a modellben az X is kérdőjel. Igen, tehát hogy miért nem akkor EX, vagy csak simán E30, Igen. vagy I. Vagy csak simán villany. Villany, igen. Az a márka, amelyik egyébként évekkel ezelőtt azt mondta, hogy nekik tuti nem lesz elektromos autójuk. Emlékszem én ezt, és annyira büszke voltam rájuk, és annyi helyen mondtam, hogy megmondták, hogy a jövő az nem az elektromosság, hanem ugye a benzinmotornak a továbbfejlesztés. És az a vicces, ez a folytatás, hogy a mai napig a japán központban azt mondják, hogy ezt csak azért csináltuk, mert hülye európaiaknak kellett ilyen. Még mindig nem is pusznak rá, csak hát ezt is el lehet. Nem tudnak mit csinálni. Igen, vagy igazából az kell az európai piacra. Csak Európában van ez az őrült elektromos autománia. Hát azt tudjuk, igen. Mert az mindent megvéd. Hát itt se a hang szint, légnyomás. Nem nagy a hang. A hangnyomás, bocsánat. A fiam rendszámú autónak nem nagy a hangja. Igen. Egyébként ez egy jó autó. Ja, jól is néz ki, meg Tomi jó kocsi. A CX-3 ugye elég kicsi volt, ha belegondolsz. Hát azt mindig azt mondtuk, hogy ez közelebb van a 2-eshez. Igen, tehát hogy ez egy nagyon szép, de kicsi autó volt. Itt pedig azért ez már egy jó értelmes méret. Ettől függetlenül nekem még mindig a CX-et jobban szeretem. Figyelj, egész sokáig húzogatta magával a forgókereket? Tehát nem az volt, hogy megnyikant, aztán eltérdelt. Ott is nyikkan. Jé. Itt belső keréknyika, Robi. És egész jól mozog? Figyelj, a Mazdák alapvetően általában sportosabb futóművel vannak megállva. Meg is nézem, 53-4 volt az a Minden autónk odavaló című. Mazdából is ez már a 23. autó. Hát igen, 53-4 a CX-3, CX-5. Nem megy ez rosszul. Nem is mozog rosszul. Picit lágyabb, mint amit vártam, de... Pedig a Mazdának mindig egy ilyen alapvetően kemény futóművel volt. Jó ezeket vezetni általában. Mint hogy a mostani Seatokat is jó vezetni. Igen. Tehát, hogy... És a Fordokat, hogy ne hagyják ki senkit a sorból. Mostan, hát ez milyen jót mutatott most a Puma estő. Az egy ilyen Az egy nagyon... szürreális élmény, egyrészt, hogy még árulnak ilyet. Meg hát azért az a 50 alatti idő eredményével még mindig nem bírtam napirendre térni. Órákkal később se. Nejemnek majd nézek egyet. 2-3 év múlva. Ugye? Ha még jól működnek. Azért gyűri maga rá az első kerek. Kicsit, igen. Na, halljuk. Elsőkör 52,910, összidő Hoppá. 1 perc 39,794-es. Azt elmondom neked, hogy a kettőfeles CX-5-nek van a legjobb ideje 53.2, de egyébként CX-3, CX-5, amikkel mentünk, az 53.4, és akkor azoknál fél másodperccel gyorsabb konkrétan. Úgyhogy ez egy nagyon jó eredmény. Kettőfeles CX-5-nél gyengébb. Há, hogyne. Cserében nem automata, hanem manuális. Igen. Majdnem egy 2.2-es Mazda 6 idejét tudja, annál másfél tizeddel lassabb csak. Az nagyon jó. Biztos ezen sokat számít az a kéziváltó is, ami azért már ritka. Persze. Hát meg 180 lovas azért. Azért igen, az alapvetően arrébb megy. És milyen szépen megmelegítette a Csabi a gumit a Bridgestone feliratig. Eddig fordul le róla. Igen, megdolgoztad. Figyelj, megérte 100 évig dolgozni rajta. Igen? Igen. Ez eddig a legjobb szabadidő. 52.910 a legjobb Mazda szabadidőidő, méghozzá fél másodperccel gyorsabb, mint ez az 53.4 szokott lenni, tudod, mindennel. Igen. Minden mással is, de Mazdával is.
És biztos, hogy számított neki a kéziváltó is, meg azért a 180 ló fel. Azt mondja, hogy egy kicsit puhábbnak tűnik, mint amire számított, de nagyon jól mentél vele. Nem puhább, nem pattog, de azért olyan feszesebb viszonylag. Nem rossz, inkább az, hogy elpörög az ív belső kerék. Azt hallottuk az elején. Tehát nyomod a gázt és elpörög. Meg a rajtnál is viszonylag sokáig húztad a csiporgást magaddal. Igen, tehát úgy hajtásilag ugye nincs túl sok tapadás, meg ugye ez is magas oldalfalú, tehát itt is azért oda kell figyelni. Mondjuk a felét az oldalfalnak azért igen, ledolgoztad. látszik, hogy jó, persze, magyar utakra ez való az igazság, csak itt a pályán ez nem akkora előtt, de nagyon harmonikus, itt inkább az van csak, hogy csúszik az első keréken, tehát nem tudsz nagyon bevinni tempót a kanyarba. Motorerőben egyébként egyáltalán nem vészes. Tehát nem az, hogy egy nyomatékbajnok, de 2.25 azt hiszem, vagy 24. De nem is rossz. Tehát igen. Azt akartam, hogy azért elképesztő lineális, tehát nyilvánvalóan az nagyon, nagyon jó, és tök könnyen vezethető autó. Nem rossz. Csak jó. Ilyen vicces, hogy a VFTS-ünknek is a motorja pont 2.25 vagy 30. 230 Newtonméter, egy Lada motor. Igen. Pedig az nem X. Skyactiv X az is. A mi X-ünk. Abban nem az X van benne, hanem a Niva. Ahelyett, hogy vettetek volna egy Mazda motort bele. Tessék, és akkor nem kellett volna annyit tornázni, mert a 180-ból 213-at könnyebben csináltunk volna. Igen. Meg olcsóbban. Megnézem azt a motorprogramozót, aki ennek neki mer kezdeni. Az mondjuk egy más kérdés. Nagyon kellemes volt. Nagyon látszott is egyébként. Jól is mozog, jól is mentél vele, szóval én is azt gondolom, hogy ez megint egy nagyon pozitív meglepetés. Igen. Méretileg az az igazság, hogy ez sokkal hasznosabb autó, mint a CX-3, ami egy 2-es. A CX-3 egy picit kicsi. Igen. A CX-5 az egy jó méret, arról nincsen semmi baj, de szóval de az meg nyilván azért csak egy nüanszokkal kisebb, és mégis viszont viszont ahogy mozgott, az sokkal sportosabb, mint ahogy egy CX-5-öt látnék mozogni. Pedig nem pattog, de még így is olyan kellemesen suhan át mindenem. Jó volt. Jó volt. Na mindenről nagyon pozitívak vagyunk, azért nem? Nem mindenről, de egyébként meg, hát figyelj, ahhoz képest jó eredményeket hoznak. Igen. Főleg, hogy eleinte még a pálya se volt tökéletes, és attól függetlenül jók az eredmények. Most javul. Javul? Javul. Hát gondolom, reggel sajnos rosszabb volt. Ezt ne felejtsük el, hogy 20 fokkal melegebb az aszfalt, mint reggel volt. De nem reggel a sikán, meg az után lévő kanyar az nagyon rossz volt. Extrém mód csúszott. Mondom őszintén, Mazdának ebben a modelljében is úgy érzem a potenciált. Én ugyanezt érzem, hogy igazániból el tudnám képzelni magamat benne teljes mértékben. Igen, és tök jó, a kéziváltója, az nagyon jó. Azt mondjuk, hát az mindegyik ugye volt nekünk annól egy CX-5-ösünk, és imádtuk, és ugye Adri sokat járt vele, meg én is. Ez kéziváltós volt, nagyon jó volt, annyira pontosan kapcsolható, és nem veszi el a teljesítményt. Igen. Meg mondom, a Mazda váltói azok 10 évre visszamenőleg mindig azt mondtuk minden más márkánál, hogy be kéne ülni egy Mazdába a tervezőknek, és végig gondolni, hogy mit csinálnak. Igen. Hogy az hogy működik. Igen. Persze egyébként ez az MX-5-re is érvényes. Abszolút. És ha nagyon nem dülöngél, szépen jön. Hát megmondom, az 52.910 az egy nagyon-nagyon jó eredmény. Semmi bajom. 53,037-es. 1 tized. 1 perc, 40,0. Vagy 1 tized. Hát igen, 1 tized. És az, hogy 7000-re vagy a kompetíciónétól, közvetlenül mögötte. Új rajtot kérek. A Joker kártyát kijátszom. A Joker. Hát, ha még piros is lenne. Ugye? Egy jó Mazda piros. Az milyen szép szín. Szóval ez megint csak pozitív csalódás. Abszolút. Jár. Nagyon halk. Benne, és nem hallott, hogy járom. Én is megnéztem kétszer a fordulatszámmérőt a rajt előtt, hogy megy. Még megy.
53-0, úgyhogy 1/10 kaptál csak a Csabitól, tehát valahol a vége fele vagytok. Most pont azt néztem meg, hogy Csabi ideje az 7000-re van a kompetíciónétól, úgyhogy nyilván nem kell összemérni őket, de hát akkor valószínűleg a te eredményed is láthatóan nagyon jó. Lovas. Az is 180 lovas, igen, tehát lóerőben egyformák. Milyen volt az élmény, Jánosom? Hát magával ragadó élményről. Miért egyébként nem mondhatod, hogy rossz? Ez tök pozitív csalódás az időeredmény. Utcára ez zseniális autó. Tehát, hogy én azt gondolom, ha valaki még szereti is ugye centizgetni a fogyasztást, akkor el lesz vele egy életen keresztül. Alapvetően tényleg ez a legdurvább, hogy állsz és akkor nézed, hát ott áll, jár a motor, de hogy nem hallod, tehát hogy semmi kincse. Úgyhogy ez egy új technológia, láthatóan azért elég jó ki van találva, nem egy ilyen őrült ereje van, viszont cserébe szerintem azért láthatóan azért körbe lehet vele érni. A fogyasztás az nem itt fontos, de azt gondolom utcán tök jó fogyasztásokat tud produkálni, és egyébként meg egy nagyon kellemes autó, jól vezethető, jó minőségű a beltere. Hát, ha még lenne belőle az a jó kis 2.2-es dízel. Nektek soha semmi nem elég. Ezek voltunk mára, kövessetek bennünket Facebookon, Instán, YouTube-on, jövő héten találkozunk, sziasztok! A SsangYongnak nincsenek igazán jó vagy kiugró értékei, a maximális gyorsulása 0,72 G, míg a maximális lassulása 0,78 G. Csabi alatt 4,337 ezred másodperc alatt éri el a 60-as tempót, míg a hátsó egyenesben második körön 106,2 km/h tud haladni. Hát, mondjuk ezt az eredményei is mutatták. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.